éppen meg vagyok. Hát most néha úgy érzem, hogy nem önmagam vagyok, és olyan furcsa vagyok, nem tudom. Hát, és a barátoddal mi a helyzet? Hát vele is nagyon sokat fekszek, szinte nem tudod, hogy miért lehet ez? Eddig semmi gond nem volt vele. Hát figyelj, én azt mondom neked, hogy nem mindig vagy önmagad, mostanában hogy sokat változtál. Imádom ezt a parkot. Mert megint kezded? Imádom ezt a parkot. Milyen park? Itthon vagyunk. Hát nézd körül, hát nézd meg! Ott vannak a madarak, ez a kedvenc parkunk. Érted? Otthon Mindig itt vagyunk feküdtünk nálad. egy pokrócon. Itt a pokróc alattunk, hát van enni is. Mindjárt lemegy a nap. Tök jó, tök szép, gyönyörű. Na jó, Gyönyörű a táj. kimegyek a konyhába, hozok neked kólát, basszus. Forrásvízből hozol? Az a kedvenc forrásom. Feltöltötted ezt az üveget is forrásvízbe? Ez kóla, most hoztam a Ez konyhából. is forrás, ezt a imádom a forrásvizet. Na jó, így el belőle. Érzem a vasízet. De szeretem azt az ízt. Na jó, én ezt nem bírom. Köszönöm, hogy Ezt ilyet nem bírom hoztál ki. nekem. De jó. Jaj, na jól van, akkor elalszom most. Jobban vagy, mert? De hát már lement a nap, egyre hűvösebb van. Hallod, maximum van a fűtés a házban, ne csináld már. Milyen fűtésről beszélsz, könyörgöm? Kín a mezőn, a réten, itt nincs már semmilyen, nap is lement. Kezdem azt mondani, hogy ezt direkt csinálod. Mit? Nézd már meg, hát itt vagyunk a mezőn, mindjárt megyek haza, hát olyan hideg van most már. Ezt most komolyan mondod? Ezt most... Képzeld el, egyedül ébredtem a mezőn. Nem tudom, hova tűnt a barát. Mező, hát pedig felhívott a barátnőt. Mi? Szóval volt. Elhívott a barátnőm, aki velem Beszéltem volt. vele. Hát ezt nem hiszem el. Téged miért hívott fel, Hát mert nem, amikor velem- mert nem csinált, mert nem vagy normális azért. Hát olyan Én furcsa nem dolgokat vagyok csináltál. normális, te meg lopod a nőmet. úgyhogy ezt Szerencsét most nagyon ki gyorsan volt, nagyon hagyd ki volt abba. borulva. Mire volt kiborulva? Semmi Arra, nem hogy volt. hülye vagy. Tök édes volt, ott aludt. Nyugodj már le! Mit csinálsz? Nyugodj már le! Mit csinálsz? Te hülye, te rohadék! Elvetted a nőmet, na gyere nekem! Te is itt csak egy szemét vagy. Hallod, mit csinálsz? Aj, de fáj a fejem. Mi történt velem? Basszus, miért vérzik a kezem? Mi történt? Hol vagyok én egyáltalán? Hol az otthon? Nem voltunk nagyon szemetekerítsen Hát én nem hatnám, mert ezért én elég összebunyoztam vele, hogy így mondom. Itt érdekel, itt vagyunk mi ezért. Na gyere ide!